havira, pedig ilyen három a rendek, kötök a lábamra kerekeket. Kerekes lábam, lábas keréken, vígan karikázok a réten. De nézd csak ott, mi kiáll a réten, retekor király haza mászik vár előtt, és rettenetes hangon kiabál. Nagyon jó. Uh-huh. Ott maradt. Rőfnyi retekorra, lélektől remeg, retek váramat kirágta meg, ide eljön, ha már elibém, a fejét rögtön leüttetem én. Riadoló retek katonák, mihor rásznak már a retek paripa, rémülten susorog a netek, a reteknék, mind menekül, ahová lehetnék. Nagyon jó. Nagyon ügyűvös. És akkor egy egér kiáll, néped, de retek orrú király, katonáiddal ne fenyegesd, megmondom én inkább egyene. Lapolsz. Okay. Hiába váradban a kincs, ha sötét és ablaka nincs. Nőnek szomorúan a retek gyerekek, nem hány egyik sem cigány kereke. Várára falásnyi ablakot rágtam, hallássák a napot, fény kapjának és meleget. Cserébe üttesd le a fejemet. Nézd, fogják egymás kezét. Aha, tök jó. Csodálkozik retek orrú király, nem ordít már és nem kiabál. Odaint kiabál, torra jövök, kit retek orrával vallom veretek. Látom, vidámak a retegyetek, te adtál nekik vényt és meleget. Cserébe harap jó nagyot, váromra még egy ablakot.